Sziasztok srácok, üdv újra a csatornán, ma egy igazán izgalmas témával készültem nektek. Ha ti is imádtok hullámvasutazni, akkor most figyeljetek. Van egy olyan dolog, amit biztosan nem mondanak el nektek, amikor arról beszélnek, hogy miért olyan szórakoztató egy hullámvasút. A legtöbb helyen csak a szórakoztató oldalát mutatják meg, de most végre elárulom nektek a hullámvasút sötét oldalát, amit soha nem árulnak el. Ha kíváncsiak vagytok, tartsatok velem! Na, mi is a sötét oldala a hullámvasutaknak? Az első, amit biztosan nem említenek, az a pszichológiai hatás, amit ezek a rides okoznak. Nem csak a fizikai élményt kell végigcsinálnod, hanem a mentális kihívásokat is. Tudtad, hogy a hullámvasutak hatalmas stresszt okozhatnak a testben? Az agyad ilyenkor azt hiszi, hogy tényleg veszélyben vagy, ami szorongást idézhet elő. De miért érzünk mégis olyan fantasztikus izgalmat a végén? A válasz: a testünk adrenalint pumpál, amitől felpörög az agyunk, de a hatása, hogy elég sokat küzdünk, hogy visszanyerjük a nyugalmunkat. A másik titok, amit sosem mondanak el, hogy nem mindenki éli túl épségben az élményt. Most nem arra gondolok, hogy bármelyik hullámvasút veszélyes lenne, de egyesek nem bírják el a hatalmas gyorsaságot és a hirtelen mozdulatokat. Ha valaki érzékenyebb, lehet, hogy utána nem lesz túl jó élménye, szóval érdemes megfontolni, hogy tényleg mindenki számára alkalmas-e a ride. És ha már itt tartunk, mi van a hosszú távú hatásokkal? A hullámvasutak extrém gyors irányváltásai és az esések miatt a fej és a nyak folyamatosan megterhelődik. Tudjátok, hogy ezek a gyors mozdulatok hozzájárulhatnak ahhoz, hogy a nyakcsigolyák kismértékben megsérüljenek, ha valaki túl sokáig vagy túl gyakran hajlandó hullámvasutazni? A következmények hosszú távon nem biztos, hogy mindenkinek olyan jók. De hogy őszinték legyünk, van valami, amit soha nem beszélnek ki teljesen, és ez a kezelés. Az, hogy hogyan építenek meg egy hullámvasutat, az is egy igazi művészet. Mi történik akkor, ha a gép elromlik? Na, az igazi pánik. Az alatta lévő mechanizmusok, a fékek, az irányítás, mindezek bonyolult rendszerek, amik biztosítják, hogy a ride biztonságosan befejeződjön. Ha valami elromlik, az hatalmas problémát jelenthet, de természetesen ezt sosem említik, amikor a reklámokban látjuk a legújabb hullámvasúti attrakciókat. És végül, amit soha nem árulnak el, az, hogy a hullámvasút élménye nagyon addiktív. Még ha félsz tőle, még ha a gyomrod már azt mondja, hogy nem kell lesz már még egyet, akkor is ott van az érzés, hogy még egy kör, mert azt érzed, hogy egyre jobban bírni fogod. Az adrenalin utóhatása valójában valami igazán erős. Az egész testben érzed a túlélési élményt, és akaratlanul is rájössz, hogy folyamatosan várod a következő adrenalin löketet. Szóval srácok, most már tudjátok, mi rejtőzik a hullámvasutak sötét oldalán. Ha legközelebb felülsz egy ilyen ride-ra, talán más szemmel fogsz rá tekinteni, ugye? Ha tetszett a videó, ne felejts el lájkolni, feliratkozni és megosztani. Ha van olyan titok, amit még te is tudsz a hullámvasutakról, írd meg kommentben. Köszi, hogy velem tartottál, hamarosan találkozunk.